Horvátországot legtöbben csak a tengeréről ismerik, de a tengerpart mögött húzódik egy másik dimenzió, a hegyek világa. Hogy ezt az utóbbit megmutassuk, eljöttünk ide az ország egyik legszebb nemzeti parkjába, a Velebit hegységbe, ahol 3 napig fogunk túrázni a hegygerincen, olyan 1500 méter magasan, és onnan ereszkedünk majd le a tengerhez. Amire a gerincet elérjük, az tulajdonképpen a 3 napos túrának az első napját nagyjából igénybe fogja venni. De az a szerencse, hogy nagyon szép, kellemes erdőben visz az út. Ami egyébként marha jó így indításnak, mert tűz a nap, nem tudom mi lesz később, de itt egy klimatizált szobában lennénk, olyan kellemes a hőmérséklet. Nemzeti Park bejárata, itt lehet vásárolni a belépőjegyet. Hello. 4 tickets please, hello. Here you go. Yeah, it is 180 Altogether. Most itt vagyunk Babić-Szicsánál, itt, de ott jöttünk Oltániból, egészen a térkép tetejéről, és ide jövünk Dom Zavižány, a következő állomás. Ez egy nagy menedékház, a hegység egyik legmagasabb pontja, a Veliki Zavižány mellett, ami 1676 méter. Kezdünk fölérni a hegytetőre, egyre több a szikla, mészköves, mohás, kicsit a Gerecsére emlékeztető részek. Itt például mindjárt átmegyünk egy jó kis sziklakapun, jól látszik, hogy miről beszélek. Na, milyen volt följönni? Itt vagyunk a csúcson. Rohadt jó volt. És milyen a kilátás? Az rohadt jó. Minden rohadt jó? Nem, nagyon. Cudar volt följönni, de nagyon megérte. Elképesztő. Egyszerűen olyan, mintha az Adriánál lennénk, nem? Felértünk a mai nap legmagasabb pontjára, ami egyben csúcspont is, méghozzá nem csak úgy csúcspont, hogy ez egy szép magas 1600 méteres csúcs, hanem a látvány is csúcs. Egyszerűen tényleg az fél Adriát belátni innen, és az lélegzetelállító. Egyébként ez egész úton fölfele jövet nem sok embert láttunk, viszont itt fönt a csúcson azért van egy csomó mindenki. Mert idáig az menedékházig fel lehet jönni kocsival. Igen. Sőt, busszal, hozzák fel az embereket, dőlnek a népek, ugye kisétálnak ide, visszasétálnak buszra el. Oda már arra felé, ami a holnapi napi gerinctúra, oda már nem jönnek szerencsére, hát most mindegy, ez legyen a legnagyobb bajunk. Reggel indultunk Budapestre. És most már itt vagytok, azért az jó, nem? Hogyha össze kéne foglalni röviden, hogy titeket mi vonz ide, jó, akkor mit mondanátok? Mondjuk az nekem nagyon sokat hozzá, hogy a távolban ott a tenger. És hogy van ilyen kis gyepes rész, lovacskák, fenyves, ezek a jó kis mászókás sziklák. We are now in the start in the Premožić trail. Old trail is 57 kilometers from the
Zavižan from Bashkortostan. We now walking just one part from Zavižan to Alan, but the best of the part in all villages. If you walk in the valley bit, don't talk, you open your mind, your eyes, your ears and your soul, and you can listen how is nature breathing. Második nap csúcspontja, a Crkvena nevű csúcson állunk. Gyönyörű a kilátás a hegy belsejére és a tengerre, bár a tengert egy kicsit takarja a pára. Mennyire kényelmes? Az igényének nem igazán felel meg, azt kell, hogy mondjam. De szerintem azért, hogyha nem tudom, néhány pár lesz, meg sör után talán itt kitanulnék. Mi a reggeli? Omlett. Jó az omlett. Fantasztikus az omlett. Sose ettem ilyen jót. Hagyjak be 1300 méterem. Jó reggelt! Jó reggelt! Most ébredtél? Na, de hogy is, a hajnalúkatlan vagyok. Még hallottam, amikor elmentetek reggelizni, én akkor már rég tornáztam. Első nap az erdei emelkedőké volt, és a végén kibukkantunk az füves fennsíkra, ahonnan kitárult a tenger látványa a csúcsokról. Második nap különböző csúcsok között a gerincen vándoroltunk a hegy belsejében és a külső részén, szintén végig panorámával, és a harmadik nap az ereszkedésé, itt a eszméletlen látványos sziklaalakzatok között. Én azt gondoltam, hogy a harmadik nap csak egy levezetés lesz, tehát azért ennek is megvan a maga eszméletlen látványa. És a végén majd remélhetőleg csobbanunk egyet a tengerben is.